Sziasztok, Dominika vagyok. A Pavlovát Anna Pavlova orosz balettáncosról nevezték el, ha minden igaz, akkor a 20-as évek környékén egy ausztráliai és új-zélandi körútja során. A két ország a mai napig vitatkozik, hogy kihez is tartozik igazából ez a mering alapú sütemény. Mering? Később megbeszéljük, hogy az micsoda. Kívül roppanos, belül viszont egy picit lágyabb, picit ragacsosabb marad, és rendszerint valamilyen tejszínes krémmel, nem is igazán töltik, inkább dobják fel. Én ma egy citromos, vajas, sűrű krémet hoztam nektek, hiszen így nyár végén a citrom fanyarsága segíthet túlélni a hőséget, viszont a vaj krémessége már jól esik az embernek, ahogy közeledik az ősz. Ezen gondolatmenet alapján állítottam össze nektek ezt a mai pavlova receptet. Én még nem csináltam, de bízom benne, hogy sikerrel járunk. Szokásunk mondani, hogy ezt vagy azt nem nehéz megcsinálni. Ez minden receptre igaz is, mindenhol, csak egy-két dolog van, amire nagyon oda kell figyelni, a többi akadály pedig kevés rutinnal is teljesíthető. Ebben az esetben most lényegében csak tojásfehérje habot kell vernünk, de ami fontos, hogy azzal kezdjünk, hogy a sütőt felfűtjük. Nem kell magasra, 150 fok nekünk most tökéletesen elég is lesz. Ezután pedig, amikor már majdnem felverődött teljesen a tojásfehérjénk, akkor fogjuk kanalanként belerakni a cukrot, majd a végén egy kis citromlevet, egy kis kukoricakeményítőt és egy csipet sót. Már készen is van. Ha kész vagyunk, akkor keresünk egy zsákot, nagyjából 1 cm-es lyukkal vagy csővel, használhatok bármilyen típusú zsákot. Majd pedig ebből egy sütőpapíros vagy szilikonlapos lemezre korongokat nyomunk, amiből utána mondjuk egy kanállal krátert formálunk. Ha megvagyunk a kis kráterekkel, akkor jön a türelemjáték. Lejjebb kell vennünk a sütőt 130 fokra, sütjük egy fél órát. Ha ez megvan, akkor még lejjebb vesszük 110 fokra, és sütjük 1 órát. Amikor pedig ezzel is megvagyunk, akkor elzárjuk a sütőt, és hagyjuk a kis pavlovákat bent kihűlni. Nagyon fontos! Sütés közben nem nyitjuk ki a sütőt. Rendben? Amíg várom, hogy kisüljön a pavlova és végre megszólaljon az ébresztő, addig nem fogok tétlenkedni, hanem elkészítem a citromos krémet. Ehhez a citromlevet és a cukrot egy lábasba öntöm, és addig melegítem, amíg a cukor fel nem olvad. Utána jön a trükkös rész, mert a tojás sárgáját folyamatos kevergetés mellett egyesével hozzáadom, és összemelegítem őket. Ha rám hallgattok, akkor folyamatosan keveritek, nehogy egy jó kis limonád és omlettet kapjatok. A krémes állagot legegyszerűbben úgy tudjátok tesztelni, hogy belemártatok egy kanalat, és a hátáról, hogyha nem folyik le, hanem szépen bevonja, akkor lesz jó. Nem kell megijedni, kicsit sokáig kell melegíteni, de ha folyamatosan keveritek, nem lesz baj. Ha ez is megvan, akkor kockánként belekeverjük a vajat, szépen elsimítjuk benne, majd mehet egy tálba, és óvatosan botmixerrel átturmixoljuk. Itt nagyon figyeljetek, hogy a botmixer feje ne vigyen be sok levegőt a krémbe, mert akkor ilyen buborékos lesz, és nem olyan nehéz, krémesen sejmes. Mivel elég gyorsan kész lett a krémünk, és a pavlovának van még egy kis idő, így beszéljünk a meringről. Mint a videó elején is mondtam, a pavlova egy mering alapú sütemény. De mi is a mering? Lényegében tojásfehérje, cukor és valamilyen savas hozzávaló, mint például citrom, amit én is használtam. Ahogy ki is emeltem, nagyon fontos, hogy kemény habbá verjük, hiszen a tojásfehérjében található fehérje típus ennek hatására fogja tudni megtartani a méretét a sütés után is, amikor már eltávozott belőle a felesleges vízmennyiség. Az első sütési lépésnél ez a hab megkeményedik, és utána már nem fog remélhetőleg összeesni. Attól függően, hogy hogyan sütitek, lehet teljesen ropogós, mint mondjuk a habcsók, vagy maradhat belőle egy kicsit ragacsos, kicsit puhább, mint ahogy nekünk is sikerülni fog remélhetőleg. Lehet, hogy már kész is van a pavlova? Nézzük meg!
Most, hogy a két fő komponensünk elkészült és kihűlt, végre betölthetjük a pavlováinkat a citromkrémmel. Használhatok hozzá zsákot is, de én nem bonyolítom túl, egy teljesen egyszerű kanál is megteszi. Végezetül pedig jöhet a díszítés. Szerintem elég mutatós, mégis élénk, de mégis visszafogott, úgyhogy egy adagot így hagyok önmagában, ahogy van. Egy másik adagot mentelevéllel fogok díszíteni, amit a málnával együtt reggel szedtem a kertben. Az utolsó néhány darabra pedig tenni fogok egy pár mentelevelet és egy pár szem málnát is, hogy igazi íz- és színkavalkádot hozzunk létre. A pavlova igazából csak egy kis tojásfehérje, krém és sok friss gyümölcs. Természetesen ezt is tudjátok mindenféle extrával feldobni, csokis, tejszínes, sárga krémes, ki milyet választ. Én most próbáltam az alapnak az eredeti verzióját elkészíteni, és olyan ízt választani hozzá, ami így szeptember elején még egy kicsit visszahozza nekünk a nyarat. Szerintem nagyon kis szépek lettek, sikerült elérnünk, hogy kívül lágyan roppanó kéreg legyen, belül viszont még egy picit ragacsos, ahogy annak lennie kell. Ti hogy viszonyultok ezekhez a tojásfehérjés desszertekhez? Mágia rakás? Rákóczi túrós? Mondjátok el nekünk kommentekben, hogy ki milyet szeret, vagy ha esetleg pont ezt szeretnétek kipróbálni, akkor a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy hatalmas lájkot, csak vigyázzatok, nehogy tojásfehérjés legyen. Ha feliratkoztok, annak mi nagyon örülünk, plusz ti is előbb értesülhettek a videóinkról. Találkozunk legközelebb is, sziasztok!